mondotta, hogy másnap álljon általunk az RMDSZ által szervezett találkozót a választópolgárokkal, és azzal szeretném kezdeni, hogy fel tegyük a kérdést, mivel foglalkoztunk az elmúlt 34 évben. Úgy, mint közösség, úgy, mint RMDSZ, mik voltak a mi célkitűzéseink, és miket is valósítottunk meg. És azt kell mondjam, hogy az elmúlt 34 évben mi, az erdélyi magyarok és az RMDSZ is elsősorban a demokráciáit, a demokratikus berendezkedését harcoltunk, tettünk, úgy a törvényhozás szintjén, mint a mindennapok szintjén. De ugyanakkor azt is kértük az elmúlt 34 évben, hogy szabad választások legyenek, hogy szabadon tudjuk megválasztani azokat az embereket, akik minket képviselnek. De ugyanakkor harcoltunk és tettünk is azért, hogy legyen visszaszolgáltatás, és legyen a tulajdonnak garanciája ebben az országban. És igen, sok minden megtörtént, visszaszolgáltatták az embereknek a személyes tulajdonait, visszaszolgáltatták egyházainknak és önkormányzatainknak a tulajdonait. De ugyanakkor egy kicsit később, 89 után arra is gondoltunk, hogy legyen biztonságunk, hogy mindaz, amit dolgoztunk, amit ebben az életben megszereztünk, az biztonságban legyen, és igen, támogattuk azt, hogy ez az ország itt a keleti végeken, a periférián biztonságban legyen, és egy olyan szervezethez tartozzunk, amely meg tud védeni minket. De ugyanakkor azt is kértük és támogattuk, hogy legyen fejlesztés, legyen modernizálás, legyünk mi is részese az európai alapok felhasználásának. Legyünk részese egy olyan világnak, ahol a technológia, a tudomány nagy szerepet játszik. És ugyanakkor azt is kértük, hogy legyenek erős önkormányzataink, és a döntések minél közelebb legyenek az állampolgárokhoz, minél közelebb legyenek éppen Baróthoz. És az elmúlt 4 évben a parlamentben ezért dolgoztunk. És az RMDSZ része a parlamenti munkában és a kormányzatban minden eszközzel ezekért a célkitűzésekért harcolt. És a nagy elvont gondolatoktól rátérve a konkrétumokra, az RMDSZ miniszterei olyan pályázatokat, olyan kiírásokat támogattak, amelyek igazán segítették a helyi közösségünket. És megalkotta Csaka miniszterről a Szarigny programot, amely az egész országban, de Háromszéken, Erdélyvidéken is ma már konkrétumokkal, konkrét megvalósításokkal rendelkezik. Nagyajtától, Vargyason, Bardac községen keresztül, igen, itt Baróton is ennek a programnak úgymond a hozadéka, hogy a városnak egy jó nagy részében megindult az utcák modernizálása. Ugyanakkor például a más minisztériumokban, mint táncos minisztériumában is számos olyan pályázat indult el, amely ugyancsak a vidékünk felzárkóztatását, modernizálását volt hivatott elősegíteni. Képesek voltunk befolyásolni Bukarestbe a döntéseket olyan szinten, hogy saját munkra szabott pályázatokkal is képesek voltunk segíteni a közösségeinket. Például a Szent László út program, amelyet az Európai Uniós programból finanszíroznak, az kimondottan a magyar közösséget szolgálja, és büszkén mondhatjuk, hogy itt Erdélyvidéken is a Vivalcai Református templom a több száz éves freskójával együtt ezeknek a pénzeknek a segítségével újul fel. 2,5 évig volt az RMDSZ a kormányban, hatékonyan tudtunk dolgozni, olyan helyzetben, amikor krízis volt, tudjuk, hogy egészségügyi bezártság volt, és utána ezeknek a gazdasági hátrányoknak, ami ezután jelentkeztek a felszámolásán, hatékonyan a kormány tudott dolgozni és segíteni. Mi történt akkor, amikor ebből a kormányból kizártak, kinyomtak minket, csak egyszerű, úgymond irítségből
irítségből, és azért, hogy több minisztériumhoz is pénzhez jussanak konkrétan a volt partnereink. Azt láttuk, hogy kapkodás, kiszámíthatatlanság, fejetlenség kezdett el uralkodni, és ezáltal növekvő infláció, drágulás érkezett ebbe az országba, és a dolgok nem jó felé kezdtek menni, és igen, el kell mondjuk, hogy az országban az elégedetlenség is nőtt. Ezért az RMDSZ azt mondta, hogy össze kell foglaljuk egy programba azokat a prioritásokat, amelyeket a következő 4 évben is képviselünk, és amelyeket dolgoztunk az elmúlt 4 évben. És így született meg a józanész programja, hiszen mi nem akartunk mást mondani, és nem is akarunk mást mondani, hanem azt, hogy ebben az országban szükség van a józan gondolkodásra, a mindennapi egyszerű embereknek az életének a megértésére, és a problémáikra választ kell adjunk. És itt 5 prioritást fogalmazott meg az RMDSZ, amelyet szerintem mindenki magának érez: a fiatal családok segítését, a diákok helyzetének a javítását, a betegeknek és a betegellátó rendszernek a javítását, úgy a vállalkozóknak a segítését, mint a munkavállalóknak, és nem végső sorban az, hogy ebben az országban mindenki tisztelje a magyar embereket. És igen, az elmúlt 4 évben ezért dolgoztunk. És igen, itt erdővidéki baróti képviselőként is tudtunk tenni, és pont ezekben megfogalmazott célokban. Így segítettük a baróti kórházat igazán, így vettünk részt minden olyan lehetőségben, amely az iskoláinkat, a liceumunkat segítette, de fiataljainként is ugyanezt tettük. És az elmúlt 4 évben az RMDSZ, mint szervezet is ezért dolgozott. Jó kapcsolatot alakítottunk ki a fiatalokkal, kollaboráltunk velük, segítettük, hogy megszervezzék önmagukat, ugyanakkor a nőkkel is, és én úgy érzem, hogy az RMDSZ hozzájárult barút szinten is a társadalmi önszerveződéshez. Tehát ezen az úton indultunk, ezen az úton dolgoztunk. A Barótváros nagy erőfeszítéseket tett, hogy ezeket a lehetőségeket kihasználja, és itt meg kell említsem amit az RMDSZ talált ismét a Bölcsida programot, amelyben a város részt vett, a Szalibni programot, amelyben Barótváros 45 millió leértékben írt alá a szerződést, csak azért, hogy érzékeltessük az arányokat, ennyit kapott Takársebésy-Szentgyörgy is. Tehát ebben a 4 évben ott voltunk, dolgoztunk, és úgy érzem, hogy elindítottunk egy olyan folyamatot, amiért érdemes azután is dolgozni, és amiért érdemes részt venni a politikában. Hogyha ezt a gyűlést a múlt héten tartottuk volna, szerintem azzal fejeztem volna be, hogy kérjük a további támogatást, és jöjjenek el szavazni. Látjuk, hogy a világ az olyan, hogy nagyon gyorsan változik. És azt is látjuk, hogy ha múlt héten azt mondtuk volna, hogy igen, vannak veszélyek, vannak a megyéknek a felszámolása, hogy az AOR, hogy mennyire elértőt és megjelentek a szélsőségek Romániába, akkor ma már nem mondhatjuk ugyanezt el. Hanem azt kell elmondjuk, hogy igen, ezek a veszélyek nem valami távoliak, nem messze vannak már tőlünk, nem egy kis része a román társadalomnak, hanem igen, ma nagyon közel van hozzá. El kell mondjuk, hogy Romániában a hétvégi választásokon a nagy román pártok, amelyek meghatározták az elmúlt 34 évnek a politikáját, a dinamikáját és az irányát, igen, veszítettek. Tehát igen, veszítette a PSZD, veszítette a PNL, és előretültek azok az erők, amelyek már 40% körül vannak, hogyha kezdjük összeadogatni ezeket a számokat. És csak azért nem mondok neveket, mert ezen a héten nekünk az a dolgunk, hogy a mi dolgainkkal foglalkozunk, majd aztán azzal foglalkozunk a jövő héten. De a veszély reális, nagyon közel van, szerintem mindenki tudja, mindenki informálódott erről, és csak úgy tudunk tenni, hogyha
átgondoljuk és összehasonlítjuk azt a világot, amit eddig felépítettünk azzal a világgal, amit ők hirdetnek. És ők azt a világot hirdetik, amelyben csak románok és csak ortodoxok vannak. Abban a világban mi nem vagyunk benne. És meg kellett érjük azt az időt, el kell mondjam, hogy ennyi év után, ennyi békeév után, a második világháború után, ami állt el, még soha, és 89 után egyáltalán nem találkoztunk olyan politikai erőkkel, akik nyíltan legionáros eszméket, fasiszta eszméket, vasgárdista eszméket vannak. Rendőrzetlenül ezek az elemek magyar ellenesek, ezek az elemek minden magyar ember ellen vannak, és kikről van szó? Fel tudjuk sorolni őket, akiket megismertünk az Újvölgyében, igaz, akik berúgták a Székelykaput, akik a parlamentben 4 év alatt százasával tették le azokat a törvénykezdeményezéseket, amelyek a magyarság jövőjének megcsonkítását okozták volna, akik feljelentettek, több száz önkormányzatot feljelentettek és járatják a polgármestereinkkel a bíróságokat. Csak idáig ezek az emberek csak úszítottak. Idáig úgy gondoltuk, hogy csak kihasználják azokat a kis réseket, amivel a mi társadalmunkat tudják támadni. De ezek az emberek már meghaladták azt a szintet, amikor csak fenyegetőznek vagy úszítnak. Ők nagyon közel vannak ahhoz, hogy hatalomra kerülnek, és a döntés kikerüljön a mi kezünkből, és átkerüljön az ő kezükbe. Tehát így nézzünk ma ki. És nagyjából soroltam fel, hogy mit építettünk fel az elmúlt 34 évben. Felépítettünk egy világot, amelyikben úgy gondolom, hogy nem tökéletesen, de élünk, ahol szabadok vagyunk. Ez a világ, amelyet ők ajánlanak és építgetnek, az egy teljesen más világ. Én úgy érzem, hogy az RMDSZ, hogyha bejutunk a parlamentben, és lesz egy erős parlamenti frakció, akkor képes lesz ellenállni, megakadályozni ezeket a törekvéseket. Ugyanakkor képes lesz társulni más demokratikus erőkkel, akik azt az országot nem szeretnék, hogyha elmerülne a szürkeségbe és a bizonytalanságba. És ehhez össze kell fogjunk mindnyájan. Az összefogásnak lehet, hogy eddig voltak úgymond hangolásai, hogy mennyire fogunk össze. Lehet, hogy idáig megengedtük magunknak azt, hogy akár egy szólamba, akár 2 szólamba, akár 3 szólamba beszéljünk az erdélyi magyarság dolgairól. Én úgy hiszem, az az idő lejárt, mindannyian beszéltünk, itt Balaton is, és mindenki azt mondta, hogy most össze kell fognunk igazán. És ma voltunk a piacon, polgármester úrban, és csak egy hét alatt annyi változott meg, hogy most az emberek jönnek hozzánk és kérdezik, hogy mi lesz. Érződik azt, hogy álban mindenki bizonytalanodva. Érződik azt, hogy a jövő, amit idáig biztosnak gondoltunk, már nem annyira biztos. Nem tudja most akár az egyszerű munkásember, de szerintem akár a vállalkozó se, hogy ez mivel jár, mi következik. Hát olyan dolgok jelennek meg, amiről még idáig nem hallottunk. Nem tudtuk, nem ismertük. Valószínű, hogy nincsenek tökéletes megoldások, nincsenek jó megoldások. De a mi magyar szempontunkból az egyáltalán megoldás ezen a héten az, hogy elmenjünk szavazni, fogjunk össze ennek érdekében, szólítsuk meg a szomszédainkat, szólítsuk meg embertársainkat, és többen menjünk el, mint az elmúlt hétvégén. Többen menjünk el, mert nem csak mi látjuk így a világot, hanem el kell mondjuk, hogy a román közösség is így látja. Ők is egy kicsit megdöbbentek attól, ami történt. És valószínű, hogy a hétvégén a román társadalom is megmozdul, és nagyon sokan el fognak menni. Már egy kicsit megszoktuk,
megszoktuk a szabadságot, megszoktuk a demokráciát, azt is megszoktuk, mások dolgoznak helyettünk, elfásultuk, nem érdekel, a mindennapi problémáinkban úgy gondoltuk, hogy csak ezek vannak és ezek a legfontosabbak. De a valóság az hideg és rémisztő egyszer, és át kell gondoljuk mindazt, ami történt az elmúlt 34 évben, és azt, hogy a következő években mit szeretnénk és hogyan szeretnénk. Én még egyszer megkérek mindenkit, hogy vegye komolyan ezt a hétvéget, vegye komolyan azt a lehetőséget, hogy éljünk szavazatunkkal, és megkérem, támogassák az RMDS-t, ha már csak egy eszköz. Az RMDS az nem rólam szól, már régen meghaladtuk ezt a dolgot, nem is rólunk szól, baróti emberekről, hanem ennyi év után, akár 100 év után is igazán arról szól, hogy az erdélyi magyarság fennmarad, vagy nem marad fel. Én köszönöm szépen, hogy más eljöttek, köszönöm szépen, hogy az elmúlt években is én ismerek mindenkit személyesen itt a teremben. Az RMDS mellett volt, és azt kívánom, hogy a jövő héten ne úgy ébredjünk fel olyan csodálkozva, mint egyesek most a hétvégén, hanem úgy ébredjünk fel, hogy megtettünk mindent, amit megtehettünk, mert azért zárszóként elmondom, hogy december 1-je minden magyar embernek az mond valamit. Én szeretem a történelmet, és sokszor beleolvastam, hogy mi történt azokban a napokban. Valamikor nagyon régen, azon a december 1-én, vagy az első világháború után. Mit tettek azok az emberek? Hogy kerültünk mi ebbe a házatba? Nem vagyunk messze attól. Én csak azt kívánom, hogy tegyük mi is meg azt, amit megtehetünk december 1-én, és ne úgy maradjunk fel a történelemben, hogy ismét egy szomorú eseményt küldtünk be a történelem nagykönyvébe. Köszönöm szépen! Itt vannak a kollégáim, Buda Rozália kolléganőnk is képviseli az RMDS csapatát a képviselőházi jelöltek között, és itt meg szeretném említeni, hogy az elmúlt 4 évhez képest az RMDS-nek, a baróti RMDS-nek az elvégzett munka alapján, hogyha én személyesen akkor a 4. helyen voltam, most azt a megbízatást kaptam nem csak a baróti emberektől, az erdővidékiektől, hanem Kovászna megye többségi polgármestereitől is a többségi szavazattal, hogy 2. helyen képviseljem Kovászna megyét a képviselői listán. Akkor Buda Rozália, a baróti RMDS nőszervezetének az elnöknője, rajta lévén a listán, azt sugallja ismét, hogy a baróti RMDS az jól végezte a munkáját, megerősödött, és értékelték ezt a munkát, nem csak itt Baróton, hanem értékelték az egész megyében. A mai nap, mint az RMDS háromszéki nőszervezet képviselőjelöltje állok önök előtt. És hogy miért vállaltam nőként a képviselői jelöltséget? Miért döntöttem úgy, hogy ezen az úton elindulok és képviselem közösségemet annak érdekében, hogy egy jobb jövőt építhessünk? Elsősorban azért, mert hiszek abban, hogy a változáshoz bátorságra van szükség. Bátorságra ahhoz, hogy kiálljak és képviseljem mindazt, ami számomra fontos. A családomat, a közösségemet, a hitemet, a magyarság, a nemzetünk érdekeit és azokat az értékeket, amelyekért az elődeink küzdöttek. A női perspektíva úgy gondolom különleges és nélkülözhetetlen a társadalom minden területén. Így a politikában is. Egy nő másképp látja a világot, más szemszögből éli meg a kihívásokat, és másféle érzékenységgel közelíti meg a problémákat. Az anyaság, a közösségi felelősségvállalás, a család és az együttérzés olyan értékek, amelyek mindig is a női szerepek szerves részét képezték, és amelyek egyre inkább központi szerepet kell, hogy kapjanak a politikai döntéshozatalban is.
Azt szeretném, hogy olyan döntések szülessenek, amelyek a közösség minden tagját, minden generációját segítik. Éppen ezért úgy gondolom, hogy nekünk, nőknek is ki kell vennünk a részünket a közösségi munkából, aminek része a politika is. Mi magyarok évszázadok óta hűségesen őrizzük a nyelvünket, hagyományainkat, szokásainkat, amelyek mind hozzájárulnak ahhoz, hogy egyediek és különlegesek legyünk. De hogy ezt megőrizzük, nem elég csupán emlékezni a múlt nagy pillanataira. Cselekednünk kell a jelenben, hogy a jövő nemzedékei számára is megőrizzük mindazt, amit a magyar kultúra képvisel. Ma olyan pillanathoz érkeztünk, amikor minden egyes döntésünk, minden egyes szavazatunk kulcsfontosságú. Ma nem csupán politikai irányvonalakat választunk, hanem azt is, hogy milyen jövőt álmodunk magunknak és gyermekeinknek. A szavazás nem csupán egy papíron történő döntés, hanem egy üzenet. Üzenet a világnak, hogy mi, magyarok, szilárdan állunk a gyökereink mellett, tiszteljük az elődeinket, és mindent megteszünk azért, hogy a magyarság jövője biztos alapokon nyugodjon. December 1-én arról szavazunk, hogy megőrizzük-e a mi örökségünket, kultúránkat, és azokat az értékeket, amelyek évszázadok óta formálják közösségünket. Az elmúlt 35 évben soha nem volt arra példa, hogy magyar ellenes politikai alakulatok ekkora erőre tegyenek szert. Eddig közösségünk elleni támadásaik, az úszvölgyi betörés, a magyarok jogait korlátozó törvénytervezetei és a több száz magyar önkormányzat ellen elindított per csak a kezdet volt. Minden adott ahhoz, hogy december 1-e után ne csak uszítsanak, hanem döntsenek is ellenünk. Nekünk ezt kell megakadályozni. Most elsősorban a mi sorsunk forog kockán. Össze kell újrafognunk, és egy emberként kell kiállnunk az érdekeinkért. Ezért kell minden magyar embernek szavazni december 1-én. Ez már nemzeti létkérdés. Nem hagyhatjuk, hogy azt, amit oly nehezen, sok munkával és kompromisszummal az elmúlt 35 évben együtt elértünk és kiharcoltuk, most hónapok alatt elvegyék tőlünk, felszámolják, megszüntessék. December 1-én arra szavazunk, hogy legyenek magyar iskolák, tudjuk a magyar nyelvet és nemzeti szimbólumainkat használni, és ne vegyék el közösségi jogainkat és javainkat. December 1-én a magyarok nem veszíthetnek. Vasárnap meg kell mentenünk magunkat, meg kell védenünk családjaink jövőjét és szülőföldünket. Minden magyar szavazat a védelmünket erősíti, és azt is tudjuk, hogy a magyarokért csak a magyar képviselők fognak kiállni. December 1-je legyen a mi ünnepünk. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen, tisztelettel és szeretettel köszönjük mindenkit, aki megjelent, és elsősorban azt szeretném elmondani, mivel hát rég nem találkoztunk ilyen kampányfórumon itt Baróton, hogy köszönjük szépen azt a bizalmat és azt a részvételt, amit a város lakói az RMDSZ jelöltjeinek szereplése miatt tanúsítottak június 9-i választáson. Június 9-i választás és a mostani között az a különbség, hogy akkor még felmerülhetett, hogy közöttünk, Baróthoz tartozó lakosok között vannak különböző politikai preferenciák, hiszen több politikai szereplő is indul, akár polgármester, akár pedig tanácsosi tisztségét, de mára ez elhárult, és akik itt vagyunk, mi egy összefogás listáját kell támogatni. Éppen ezért fel sem tételezem, hogy volna olyan ember, aki ne ezért jött volna ide teljes szívvel, és ebből a perspektívából beszél. Ugyancsak a június 9-i választásnak megvolt az a vonulata, ahol szintén ez számított, az európai parlamenti választás. És hogy vágunk neki ennek a mostani beszélgetésnek, említsünk fel néhány dolgot. Elsősorban is a választásokon a barótiak is, és az ország magyarsága hatalmas, korábban nem látott százalékban vett részt. Gondolják meg, hogy európai parlamenti választáson a legmagasabb részvétel, a legmagasabb szavazatszám, amit leadtak az RMDSZ-re, 473 000 volt,
És most 580 000 ember választotta az RMDSZ listáját. A két parlamenti képviselő megvan. 110 000 ember tudta mozgósítani magát olyan körülmények között, hogy a legutóbbi népszámlálás óta már csak 1 millióan vagyunk, de mégis volt ebben az erdélyi magyarságban 110 000 ember olyan tartalék, aki fontosnak érezte, hogy elmenjen és az ő saját szavazatával hozzájáruljon. Éppen ezért június 9-e után jól éreztük magunkat. El tudtuk vinni annyi embert, amelyet azelőtt sohasem. De azt már a tavaly ősz óta mondtuk, hogy ebben a szuperválasztási esztendőben a legfontosabb megmérettetés pontosan az, ami előtt állunk 4 nappal, még csak 4-et kell aludni. És eljött december 1-e, amelyik a parlamenti részvételét fogja a magyarságnak jelenteni. Hiszen az államfő választásokon szoktuk mondani tréfásan, hogy akkor lesz második forduló, hogyha Kelemény Gunor nem nyeri meg egyből. Nos, hát most Kelemény Gunor egyből nem nyerte meg, de kiestek mindazok a szereplők, amiket a képviselő is sorolt, akik 34 éve alakítják a romániai politikát, és az államfő választás fordulójából eltűntek. Éppen ezért hétfő reggeltől én folyamatosan azzal a kérdéssel találkozok, akivel találkozok, azzal a kérdéssel jön, hogy Georgescu vagy László. És ahhoz, hogy tudjunk beszélgetni, ahhoz neveket is, és még további számokat is kell menni. És mindenkinek azt mondom az első pillanatban, hogy minden napnak megvan a maga baja. Ugye azt írja a Szentírás, hogy ne aggodalmaskodjatok a holnapért, a holnap aggódik majd magáért, megvan minden napnak a maga baja. Én is azt mondom, ne aggodalmaskodjunk most a következő hétért. Ne aggodalmaskodjunk most december 8-áért, hanem aggodalmaskodjunk december 1-ért, mert most ez a mi feladatunk. Viszont önmagában semmilyen tényről nem lehet beszélni, mindig valamivel össze kell hasonlítani. És amikor valamilyen célelérésére törekszünk, vagy buzdítunk másokat, akkor jó oldalát is, és a veszélyes oldalát is fel kell. Mi a jó oldala? A jó oldalát elmondta a képviselő úr is, és Buda Rozália is. Ismerjük a románi magyarság képviseletének a tevékenységét 34 éve. Tudjuk, hogy mit tudtak megszerezni olyan körülmények között, amikor gondolják meg, 100 emberből 6 képviselő magyarság. Sokszor elhangzott, hogy itt Baróton, Erdővidéken, bárhol, akár még Kovász vagy Hargit, vagy Székelyföldet is mondhatjuk, itt most is kicsi magyar világ van. Magyarul beszélünk, magyarul döntünk, magyarul imádkozunk, adventi gazdagon gyertyákat gyújtunk, különböző egyházai társaságában, megyei tanácsnál intézkedünk, sok dekoncentrált intézmény, magyar nyelven intézkedünk, általunk ismert, egy nyelvet beszél emberekkel. És akkor gondolják meg, hogy elküldünk Bukarestbe 6%-nyi olyan embert, aki 94%-nyi román emberrel együtt kell dolgozni nap mint nap, együtt kell az ország sorsán, a törvényeken, vagy ha kormányban vannak, akkor a végrehajtó funkcióban gondolkodjanak úgy, hogy a 6% specifikus igényeit is érvényre tudják juttatni, akkor is, hogyha a 94% éppen valami mást akar. Mennyi politikai alkura, kompromisszumkészségre, jó értelemben egy kompromisszumkészségre van szükség. Ezért mi nagyon nagy feladattal ruházzuk fel őket, elmennek oda, és továbbra is benne lesznek a különböző bizottságban, mint például Gál Károly a tanügyi bizottságban, ami egy nagyon-nagyon fontos bizottság, és az utolsó tanügyi törvény módosítása, ezt elmondták iskolavezetők, egyháziskolavezetők is, gyakorlatilag pozitívabb lett, mint amit előre lehetett látni. Mert ott voltunk benne. Értük még azt az időt, amikor bizonyos tantárgyakat nem is lehetett magyarul tanulni, és ne sorolni a többit. De ha ott vagyunk, akkor tudunk ezzel lenni. Ezek a jó dolgok, és nyilván még lehetne sorolni. De nem mik a veszélyek. Visszatérek oda, hogy hétfő reggel óta ezerszer feltették nekem azt a kérdést, hogy Georgescu vagy László. És a tegnap reggel gondoltam, hogy én is változtatok akkor, hogy ne én feleljek, hanem végeztem egy nagyon gyors közvéleménykutatást. Itt a teremben is vannak, akiket vagy személyesen, vagy WhatsAppon kérdeztem meg, 67 emberből 39 Georgescu és 28 Lászlót mondta. 58-42%. Ez volt a tegnap délben a statisztika. Na most nézzük meg, hogy mit hoz az egyik, mit hoz a másik.
2 évvel ezelőtt, amikor kitört az orosz-ukrán háború, akkor azt mondtam, hogy mi, erdélyi magyarok, olyan helyen lakunk, Európának egy olyan táján, amelyen akár nyugatról keletre, akár keletről nyugatra mentek, a hadak átvonultak, és általában romlás-pusztulás hoztak magukkal. Most is azt mondom, mint 2 malomkő között vagyunk. 2 teljesen különböző malomkő, de mind a 2 megsemmisüléssel fenyeget minket. Tehát, hogyha nem fogunk össze, akkor olyanok leszünk, mint egy marékból a 2 malomkő közé becsorgatott búzaszem, egyenként megőrő, liszté érő ez a 2 malomkő. És mi ez a 2 malomkő? 2 malomkő az egyik egy nyugati, ultraliberális elhajlásokkal, a mi közösségi értékeink ellen törő, a másik pedig egy keleti, despotikus, sokszor diktatórikus, ellentmondás nem tűrő, semmiképpen nem demokratikus eszközökkel operáló több. És között őrlődünk mi. Nem csak mi természetesen, nem csak mi erdélyi magyarok, többségi társadalom és más ország is, de ebben a pillanatban az elnökválasztás második fordulója előtt ennél jobban nem tudnám képletesen szemléltetni. Az elmúlt 2-3 hétben több helyen voltunk már különböző beszélgetéseken, mind az 5 Barodhoz tartozó településen ott voltunk, és elmondtam az egyik veszély, ami veszélyezteti a mi közösségünket. Kifejtem ezt is, majd a másikot is. Mi történt az elmúlt hetekben? Az USZERE parlamenti csoportja előterjesztett egy olyan törvénykezdeményezést, amely azt mondta, hogy át kell alakítani a mostani közigazgatási berendezést. Közigazgatási reformot kell végrehajtani. Utoljára 68-ban volt, akik itt ülünk nagyjából, abban az időben nőttünk fel, hogy megyék vannak, megyeszékhely van, városok és községek. És azt mondja, hogy többet ne legyen 3000 lakosnál kisebb község, többet ne legyen 20 000 lakosnál kisebb város, és ne legyen 41 megye, minek kell 41 megye, legyen csak 8 megye, tehát a mostani fejlesztési régió. És azt mondja, hogy ezáltal pénzt hagyunk az állampolgárok zsebébe, mert nem kell, nem hatékony pénzpazarló önkormányzatokat finanszírozni, és karcsúsítjuk, modernizáljuk az egész adminisztrációt. Milyen jó hangzik messziről, és akkor ássunk le az aljába. Tegnap kaptam meg a romániai köztisztviselők egyik szervezetének a levelét, amelyet hozzánk intézett, és amely tiltakozik a folyamatos létszám visszavágások után. 1 évvel ezelőtt voltunk ott, hogy minden romániai önkormányzat 10%-kal kellett csökkentse az alkalmazott anyaga számát. A Tarót polgármester hivatalán számára ez 7 személyt jelentett. Mindenütt a 10%-ot. Ebben a pillanatban viszont, kedves barátaim, Romániában egy közalkalmazottra önkormányzati szinten 53 lakos jut, míg Németországban 29. Hát nem a szám a hatékony, hanem valami egyéb a hatékony. A németek tudják, mert tőlük kell megtanulni, nem csak, hogy folyamatosan visszavárjuk. Mit jelent a mi számunkra, hogyha Barót nem város? Mert hát ha 20 000 lakos, akkor nem város. Az utóbbi népszámlás szerint Erdővidék Olton inneni részén 25 000 ember él, abból 20 000 magyar, és az Olton túli részén még durván 4-5 000 ember. Azért említem, mert például a kórházunkat rendszerszerűen használják Ágostonfalvi, Ürmösi és Apáczai állampolgártársaink, tehát egy 30 000 emberről beszélünk. Ez azt jelenti, hogy gyakorlatilag majdnem az egész Erdővidéket össze kellene gyúrni egyetlen közigazgatási egységbe, egyetlen szál polgármesteri hivatalba, hogy az USZERE elképzeléseinek ez megfeleljen. Ez azt jelenti, hogy egy 19 településből álló közigazgatási egységet képzelnek el. Lehet, hogy annak pont Barótól lesz a polgármesteri hivatala. Lehet, hogy itt nem érinti. Akkor azt jelenti, hogy Dölömből, Vargyassól, Szárazajtáról, Magyarhémából, Erdővidékből is eddig kellene jönni. Vajon az az állampolgár, amelyik ezekből a helyiségekből az egyszerű polgármesteri hivatalhoz tartozó dolgait ilyen úton kell elintézze, annak a zsebébe pénzt hagyunk, vagy pedig kiveszünk? A másik, mivel jár a városi státus megszüntetése? Van nekünk egy városi kórházunk. Tudják, hány kórház van a megyében? Sehol kórház nincs, amelyik nem város. Még városon sincs mindenütt városi kórház. De amelyik település nem város, ott kórház nincs. Ebben a pillanatban nekünk van egy fejlődő és perspektívikusan fejlődő kórház. 138 alkalmazott, 138 családot jelent.
138 családot kellene útra tenni, ha nincs város, mert ha nincs város, nincs városi kórház. Ebben a pillanatban, 2010 után, amikor bezárták volna a kórházat, ha nem csak Attilának hívják a minisztert, és nincsenek helyi emberek, akik közrejárjanak, ebben a pillanatban a kórház, amely 14 éve lakadt lenne, úgy nézne ki, mint a Köpeci bányairadó. Amennyiben nincsen kórházunk, akkor az egészségügyi állapotunkat 1 órányi autóútra lévő más városok intézményére kell bízni. Mondom a következőt. Ha nem Városbarót, nincsen megyei pénzügyi kirendeltség, és nincsen kincstár. A teremben is, meg az erdővidéken vannak vállalkozók, és tudják, hogy a kincstárhoz, a pénzügyhöz el kell járni. Nyilván van néhány munkahely, már nem annyi, mint a kórháznál. És ez nem üres fenyegetés, hiszen ezt már egyszer megreformálták. Ezelőtt mintegy 10 esztendővel megreformálták, ami ezt jelentette, hogy megszüntették a kirendeltséget Kovásznál és Bodzafordulón. A kovásznai, orbaiszéki vállalkozók, önkormányzatok Kézdivásárhelyre járnak mindenfajta ilyen dolgot intézni. A bodzafordulóiak, Bodzaforduló úgy kell eljutni, egyszer elmegyek Brassó megyébe, és aztán utána visszajövök Kovászna megyébe, több mint egy órai autójárásra vannak Sepsiszentgyörgytől, Bodzaforduló, román községei, városai, Bodzaforduló, Zágombárkán, Szitabodza, stb. Mind át kell jöjjenek Brassó megyén keresztül, hogy Szentgyörgyön el tudják intézni a dolgokat. És akkor azért nem a Baróti út bezárva, mert hogy akkor pont nem a Baróti út bezárva, voltak emberek, akik ott voltak, mert ott voltak. És most is ott kell legyenek, hogy ezeket megakadályozzák. Ezen kívül Baróton van ápia. A megyében csak városokban van ápia. Erdélyvidék mezőgazdasággal foglalkozik. Nincs olyan ember majdnem, akinek nincs valami köze, ha nem végül tulajdonos. Több száz, akár falvanként több száz gazda van, aki minimum egyszer, de a nagyobbak többször el kell járuljanak az ápiához. Hány ápia van? 1800 gazda. Tehát hány ápia van a megyében? 5. Ha nincs város, nincs ápia. Mindenki be kell menjen a legközelebbibe, ami Szentgyörgyön van. Miért Szentgyörgyön? Mert 20 000 lakosnál nagyobb város egyetlen egy maradna egész Kovászna megyében, Sepsiszentgyörgy. 15 000 lakos Kézdivásárhely, Kovászna, Bodzaforduló, Barót 10 000 alatt van. Menjünk tovább. 20 000 lakos fölötti város hány van egész Székelyföldön? 4. Marosvásárhely, Csíkszereda, Sepsiszentgyörgy és Udvarhely. 4 város maradna meg, hogyha ez az aberált törvénytervezet érvényel. Mit jelent ez? Azt jelenti, hogy amit a Baróti és az erdővidéki ember ezekben a felsorolt intézményekben eddig elintézett Baróton, erdővidéken, most már a megjavuló hálózattal azt mondhatjuk, hogy 15 perc alatt bárhonnan be lehet jönni ide az erdővidéki központba, azért minimum el kell menni a Sepsiszentgyörgyre. De vajon ott mindent el tud intézni? Mert hogyha tovább megyünk, és a 41 megyéből 8 megyét csinálnak, akkor Kovászna megye fejlesztési régióban tartozik Brassó, Hargita, Maros, Szeben és Fehér megyével, tehát a 6 megye egy fejlesztési régióban. Ebben a pillanatban 200 000 ember, aki Kovászna megyében, 72% a magyarság, kb. 400 000 Hargita megyében, 85% a magyarság, stb. Egy a lényeg, ebben a megamegyében a magyarság aránya 25%-ot nem hagyja meg. Tudjuk a demokratikus döntéshozatali folyamatokat, 50% plusz 1, illetve bizonyos vagyoni kérdésekre 2/3, ami 66%. 25%-nak hogy lehet érvényre juttatni a maga akaratát? Nagyon nehezen. Nagyon nehezen. És hol lesz a székhely? Nem tudjuk, de egyet tudunk, hogy 98 óta, mióta ezt a fejlesztési régiót létrehozták, a Gyulafehérváron van a székhely, a legmesszebb megyében. Se Szebennek, se Brassónak nem volt annyi lobbyhereje, hogy kiharcolja, hogy itt legyen, valahol a középen. Tehát el kell menjünk oda, Gyulafehérvár a saját autónkkal, erdővidékről, amikor mi indulunk, mi tankolunk, mi állunk megkávézni, és úgy megyünk, ahogy gondoljuk, 4 óra. Azt mondtam egy bodosi fórumon, hogy ha egy bodosi ember el akar menni Szentgyőrre, akkor a legrosszabb verzió, hogy Bodosból kijön a Keresztútig, stoppol, fél órán belül kerül valaki, aki 40 percen belül Szentgyőrre letette.
De ha Gyulafehérvárra el akarunk stoppolni, mennyi időbe kell? Közúti közlekedéssel, tömegközlekedéssel 1 nap. És amikor odaérünk, akkor mit látunk? Ki van írva egy cetlire, egy pauze de masse. És ha hiányzik egy papír a dossziénkból, akkor azt mondják, hogy hónap jöjjön vissza. Baróton vissza lehet jönni. Talán még Szentgyörgyön is, de Gyulafehérvár egy kicsit nehezebb. 240 km, tessék megszámolni, hogyha ez a törvénytervezet átmegy, akkor az állampolgárnak a zsebébe hagynak, vagy pedig kivesznek. Barótiaknak könnyű, van főépítési hivatalunk. Mindenfajta építkezéssel kapcsolatos dokumentumot el lehet itt intézni. Erdővidék többi községének egy sincs. És Kovász megye 40 községéből 30-nak nincsen ilyen lehetősége. Az ő dolgaikat a megyei tanács intézi. Ha fel akar Erzsike néni építeni egy tyúkpajtát, idézőjelben mondom, az udvaron, hivatalos akarja csinálni, akkor a megyei tanácshoz van. Na de ha a megyei tanács Gyulafehérváron van, akkor Gyulafehérvárra kell elmenni. És így lehetne folytatni a sort. Mit jelent ugyanakkor a mindennapok nehézségén túl, hogyha a megyei szint kiesik? Most politikai és az önkormányzati szempontból. Mindannyian tudjuk a piramist, ugye alul vannak a helyi önkormányzatok, fölötte a megyei önkormányzat, amely szintén helyi, de mégis egy másik szint, és fölötte van a politikai képviseleteknek a parlamenti képviseletek. Ha a megyei szintet kiütik, az a mi számunkra a biztos halál felé vezető út első lépés. És elmondom miért. 41 megyéből ebben a pillanatban 4 megyében megyei vezetés magyar, RMDS-es. Nagyon-nagyon erősek a megyék. Tehát higgyék el, hogy megyei koordináció nélkül, ha nincs RMDS megyei koordináció, a közigazgatási egységek hivatalai rövid időn belül szétesnek. Bizonyos dolgokat a megye oszt le. Ha érkezik egy tartalék alapból egy adott összeg, ami a megyére van bízva, akkor nem mindegy, hogy Sepsiszentgyörgyön 45 közigazgatási egység között oszlik szét, amiből 36-37 magyar többségű, vagy pedig Gyulafehérváron, ahol szét fogják osztani olyan 600 közigazgatási egység. Egyáltalán nem mindegy. Elmenni oda lobbizni, szót érteni? Egyáltalán nem mindegy. Ha megyei önkormányzatunk nincs, olyan intézmények szűnnek meg, amelyeknek a tevékenységével mindannyian megbarátkoztunk. Elindult a tél, ezen a télen is, mint mindig, téli szezonban lesznek néptánc előadások. Szokott jönni az Udvarhely táncműhely, szokott jönni a Háromszék együttes, a Hargita, a Maros, a Bekács. Ezeket mind egytől egyig az illető városok és a megyei tanácsok finanszírozzák. Ha Gyulafehérvárra lesz egy megamegye, mit gondolunk? A prioritás listán a Háromszék tánc együttes, a Hargita meg a Bekács hányadik helyet fogja elfoglalni? Mondok mást? Ha Gyulafehérváron lesz a 2,5 milliós megamegye 25% magyarsággal, akkor a Csíki Székely Múzeum finanszírozása, a Szentgyörgyi Székely Nemzeti Múzeum finanszírozását mit gondolnak, hogy a prioritás listán az a 75%-os, román 25%-os magyar összetételű önkormányzat költségvetési juttatásokból hányadik helyre fogja tenni? Éppen ezért azt mondom, hogy a közigazgatási reformnak egy ilyen kivitelezése a mi középtávon való teljes önkormányzati és politikai ellehetetlenülésünk el. És akkor ott van a másik változat, amelyet nem láttunk eddig máskor, mint az Áldra. Tántanászat ismerjük 15 éve, peregünk évente 3 éve azért, hogy ennek az épületnek a falán felül magyarul van kiírva művelődési ház, és egy araszal lenne, hogy kaminokultúra. És más hasonló dolgokért. Látjuk, hogy milyen fajta megközelítésük van. A kérdésem az, hogy hagyjuk-e, hogy egyenként búzaszemekként a 2 kő közé beperegjünk, vagy pedig összeállunk. Én most mind december 8-ával jöttem elő. Ezek a dolgok akkor valósulnak meg, ha az egyik vagy a másik van. De mi az 5-6%-unkkal ehhez kicsik vagyunk. Ahhoz viszont megkerülhetetlenül sokak vagyunk, és csak mi vagyunk ott, hogy az RMDS-t bejutassuk a parlamentbe.
Megkerülhetetlenek vagyunk ahhoz. Higgyék el, senki nem fogja bejuttatni az RMDS, ha nem. Vannak tartalékaink. Ezen a vasárnap a 2019-es elnökválasztás első fordulójával szemben 32%-kal több ember vette a fáradtságot és elment szavazni. Akkor 29,89%-kal baróti szavazásra jogosultaknak, most 39,38%-kal. 10%-kal több, de az egyharmaddal több valójában. Kelemény Hunor az RMDS jelöltjére 682 emberrel szavazott több, 36%-kal, több mint egyharmad. Azt jelenti, hogy a bizalmi index megvan. Ugyanakkor azt is látjuk, hogyha egyszerre tartották volna parlamenti választásokkal, akkor ki volna esve az RMDS, és nem volna többet érő képviselet. Ezért erre a vasárnapra még többet kell mozgósítani. Az országos számot mondtam, az 580 000, most részt vettünk 416 000. Van még tartalék. Van 165 000 ember, aki június 9-én elment választani, az RMDS-re szavazott, és most nem ment el. Mit jelent ez Barótra? 768 ember van otthon, akit mi, mert abban nem kételkedek, hogy aki itt van, 1-től 1-ig ott lesz vasárnap. De mi meg kell szólítsunk, kézen kell fogjunk, és el kell vigyünk. És a szoros értelmében mondom ezt a kézenfogást. Induljunk ki magunkból. Mi ott voltunk. Ezt nem feltételezem, hogy nem. Tegyük fel a kérdéseket, és válasszunk rá. Ott volt-e a házastársam, feleségem, férjem, élettársam, a barátom. Ott volt a édesapám, édesanyám, hogyha tudnak mozogni, ha nem, szereztem-e nekük mozgóurnát. Ott voltak-e a gyermekeim, azok szavazójogosultak. Ha a gyermekeim egyetemisták, és szavaztak most Kolozsvárra, Vásárhelyen, Brassóba, bárhol, akkor most haza tudom-e hozni? Van buszjár. Államelnökén lehetett szavazni bárhol az országba, de most haza kell jönni a megyébe. A tegnap egyetlen kísérletet tettem, választottam saját magamnak 2 olyan utcát, amelyet azt mondtam, hogy ott minden embert én fogok kézni. Elmentem egy utcába, megkerestem 19 embert, és kiderült, hogy egy volt belőle szavazni. Nyilván nem az egész városra jellemző ez. Az én feladatom, hogy abból az utcából még 18 embert elvigyek. Az önök feladata ugyanaz, ezeket az embereket egyenként összeszedni és elvinni. 768-al kell többen legyünk. És ha annyian többen leszünk, és más is elvégzi a dolgát, akkor bent leszünk a parlamentben, akkor újra meg tudjuk bízni a képviselő urat, hogy képviselje azokat az ügyeket, amiket eddig is képvisel. Van egy csomó folyamatban lévő, főleg fejlesztéssel kapcsolatos dolog, ami valahol félúton vagyunk, és az elkövetkezőkben be kell érjenek, amiket ők hazahoz Bukarestből, hogy jobb legyen itt élni nekünk és a utána következő. Köszönöm szépen! Köszönjük szépen, polgármester úr! És akkor megkérek mindenkit, hogy a fórumnak a második felét, hogy kérdezzünk azzal kapcsolatosan, amit úgy érzünk, hogy fontos, amit úgy érzünk, hogy a közösség kell tudjon, amit úgy érzünk, hogy a mi problémánk, és arra megpróbálunk mindenkinek válaszolni. A román szavazóknál nem-e billen át egy kicsit a mérleg nyelve afele, hogy senkinek sem hiányzik a legégetőbb kérdés az, hogy nagymegyék legyenek, hiszen az nem csak minket érint, hanem gondolom, hogy a többi megyét is érinti. Nem véletlenül jön az a kezdeményezés egy olyan szervezet, egy olyan pártól, akiknek nincsenek polgármestereik olyan számban, mint akár az RMDS-nek, Beszedénnek vagy a Tenevének. Nekik csak egy pár nagyvárosban van polgármesterik, és egyfajta politikai célzott támadás azért, hogy ezek a más pártoknak a politikai bázisát, alapját meggyengítsék. Tehát valószínű és jogos az a feltevés, hogy a parlamenti választásokon majd a PSD és a PND is sokkal jobban fog mozgósítani, és ne felejtsük el, hogy ők a nagy vesztesei az államelnöki választás első fordulóján.
Tehát mi most arra kell számítsunk, hogy ők is nagyobb erőbedobással, sokkal több embert fognak megmozgósítani, a polgármestereiket fogják sarkalni arra, hogy ők is a szavazóbázisokat növeljék, de ugyanakkor van egy másik probléma is, hogy azok, akik most sikert értek el, azok is vérszemet kapnak. Hiszen a rájtőzködők, akik idáig nem vállalták fel, azok most ők is fel fogják vállalni és el fognak menni, hiszen látják, hogy egyre többen vannak, akik ugyanazokat az elképzeléseket képviselik. Nekünk, a parlamenti választásokon, a magyaroknak az is veszély, ha a román társadalom nagyon nagy mértékben fog elmenni, hiszen a százalék arány az ő javukra billenhet. És megtörténhet, hogy mi nagyon sokan megyünk el, megtörténhet, hogy az elmúlt 34 év legnagyobb részvételi produkáljuk, nem a román társadalom is nagy részt el fog menni, ezért a százalék az a bejutási küszöbhöz probléma lesz. De így van, hogy persze a román társadalom egy részének is az egy nagy kihívás és kérdés, hiszen a Móc-vidéken, ahol szétszórtak például a községek, egy 5000-es községet összehozni, az is lehet, hogy egy 30 km-es nálunk is probléma. Ezt még kiegészíteném a számokkal, hogy lássuk. Tehát a közigazgatási átszervezésben igazából nekünk a PESZED, még esetleg a PENELE tud a szövetségesünknek. Miért? A 2024-es választások eredményeképpen a legtöbb polgármester, tehát legtöbb közigazgatásban ereje a PESZED-nek van. 1677. A következő, a PENELE 1132. A következő az RMDS, 200 polgármestere van kereken. Az USZR-nek 10 polgármestere van. Igaz, hogy közöttük ott van Temesvár, meg Bákoki, 2 meg 400 ezeres város. De összesen 10 van. Az AUR-nak pedig 30. Tehát azok érdekeltek leginkább, vagy azoknak, hogy mondjam, azoknak nem fáj annyira, aki kevesebb polgármesteri, megyei tanácselnöki, megyei tanácsosi vagy helyi tanácsosi helyet kell elveszítsen. A legnagyobb, a legkiterjedtebb, minden faluban jelenlévő szervezete a PESZED-nek van. Csak most a PESZED le van fejezve. A PENELE, a következő, az is le van fejezve. Tehát olyan politikai alakulatokkal, akiknek ebben a pillanatban csak ideiglenes vezetői vannak, olyan alakulatokkal nehéz együttműködni legitimitációs probléma miatt. A másik pedig az a probléma, hogy ennyi idő alatt nem lehet újraéleszteni semmit. Tehát az, hogy ha egy vezető, aki évek óta vezet egy pártot, csúcsjelölt, államállamok kerül, egy hétfőn meg egy keddén lemond, és egy hétfőn vagy egy keddén van egy új elnök, azzal vasárnapig nem lehet semmilyen megállapodást tenni, sem a következő vasárnapig. De azt gondolom, hogy egy sok terápia után bármi lesz az eredmény, a politikum és az emberek egy kicsit megrázzák magukat majd december 9-e után, és reméljük, hogy egy ilyen álmokfutást jelentő közigazgatási átszervezés lekerül a napirendről, hiszen ez nem csak a magyarság érdekét sérti, csak a miénket viszont, mint kisebbségi nemzeti közösség tudná megsemmisíteni. Ha nincs megyei szint, ezt elismétlem, akkor nagyjából végül van. Nekünk mind a három láb fontos, de a megyei talán a legeslegerősebb. Szerencsére most van, de nem szabad elveszteni a következő alkalommal. Köszönöm szépen, jó estét kívánok mindenkinek, és találkozunk mindannyian december 1-én. Mindenki szavazzon, és hétfő reggel érezzük úgy, hogy győztünk, és ez a december 1-je emlékezetes marad meg. Köszönöm szépen! Készült az RMDS megbízásából.